Sziasztok! A nevem Viki, a Vivi és Vikiből, de most Vivi nem lehet köztünk, mert nem tudott eljönni, és ezért elhoztam ezt a szép orgonabokrót. De mindegy is, kezdjük hát, amit mondani akartam. Szombat, és hát mindenki kérdezte, hogy milyen videók lesznek és mikor. Szombaton lesz egy jó kis videó, amit akartatok már rég, és hát láttam én is más videósoknál, de nem akarok kopizni, meg nem akarom mindenki ötletét lenyúlni, aki csak szembe jön velem az utcán. Csak osztálytársam is mondott egy-két tippet, és egyébként is akartam már egy ilyen videót csinálni. Úgyhogy hát itt lesz majd, és vagy Ádámmal, az unokatesommal fogom megcsinálni, vagy Vivivel. Ő az Ádám. Vagy Vivivel. És lesz még azon kívül 4 videó is. Mi van a kezemben kihívás. És lesz valami fura játékos is. És csapjunk is a közepébe, mert ez itt a Vivi és Viki. Szombaton várunk titeket. Azt kérem tőletek, hogy lájkoljátok a csatornánkat és iratkozzatok fel. Sziasztok!